van erre. Ezt egy cserép minden. Bemenjünk. Én rád bízom. Már nem látok. Gyere, bemenjünk. Bemegyünk? Mhm. Semmi? Semmi. Aha. Aha, ott már. Ez itt már. Mik vannak itt? Valaki előtt már. Adni? Szerintem ez a posztó, hogy Lehet. Itt meg semmi. Semmi. Este ez úgy volt. Ó, lefejeltem. Most nem tovább megyünk, mert este ez szín nem tudunk tovább menni. Menjünk, ja. Most több helyet felezünk fel. Idáig jöttem. Itt volt van. Azt a kurva milyen sötét van. Hát te sumi, de menjünk be. Köszönöm. Vakuz. Vakuz. Jó, Muszáj bemennünk. sötét van. Szerintem bennünk. Ide. Ez megnézem, mi van. Semmi. Nincs üzenet a bicikli. Mik vannak? Bicikli. De izékbe világít be. Itt ezek csak ilyen Aha, eltűzők. semmi. Semmi különös. Erre van tovább. Elnézzünk arra. És akkor itt teszünk egy kört. Jó. És egy ugaratot. Ilyen izékre vigyázz a föld alatt, ilyen. Jó, itt is le van a fedve. Már azokban Ilyenbe belelépni gatya. meghalt a picsához. Merre van? Attól félek, hogy befedi a hóat. Nézzünk el erre. Attól félek, hogy a hóat befedi a kezébe, bele lehet esni. Beszopontott. Majd nem tudom, hogy ezek hol vannak. Ugye erre már voltak. Mi? Erre voltak? Menjünk a kijelölt utam. Muszáj. Itt látom, hogy indítgatok. Itt meg mi van? Ebbe úszni mekkora izé lehetett már. Ez volt az izé. Aha, gondolom. Kisebbre számítottam. Milyen grafitik vannak ma? Ez komoly. Au, ez fájt. Tegnap lett volna fényünk este. Izgalmasabb lett volna. Ja. Menjünk el a baloldali irányba. Jó. Remélem, hogy nem adtunk bele semmire. Kutya látni, ott vannak a tisztények. De nem tudom, hogy mennyire biztonságos. Nem tudom. Ez mi az egyik amúgy? Ez egy adánca? Szerintem ez izé volt, ilyen forgó geci. Az. Érdekes. Igen, itt nincs így kitaposva az út. Az baj. Ez baj. Akárhol lehet ez a beleessel abba a Hát itt igazából ennyi van. csatorna. Most menjünk át arra. Ott egy ajtó, megnézzük, hogy ott a falnál van valami. Megnézzük. Gyógyatások, meg izé.
megnézzük. Aha. Mész előre. Itt ugye nincs eljük. Hát, Tessék. csak nem. Nagyon óvatosan. Na. De azért nem, azért nem jönnek tudom. Mondjuk, Megpróbáljuk szerintem. mi ez itt? Ide se jöttek szerintem annyian. Nincsenek Nem tudom. szemetek. Gyűnbe. Lehet, hogy van meglepővel. Hát tiszta ginger geci itt minden. Semmi? Ezt át lehet menni arra fele. Hát akkor hagyd. Hát de menjünk be. Menjünk? Itt elmentünk hallottak. Itt bazzeg. Hagyjuk szerintem inkább a picsát. Megnézzük, mi van itt van. Hát nem tudom, most tisztább izések leszünk. Koszossak. Addig menj nyugodtan előre. Jó. Nem volt itt legalább. Mész előre? Aha. Már voltunk bent. Itt erre vannak. Menjünk arra. Ilyen nagyobb kapuk vannak. És ilyen üvegszilánkok szokás. Semmi. Nem. Egy másik autó valakit itt molesztálhat. Vedd föl. Még erre is van valami. Lehet, hogy autók üvegszál, meg ilyenek vannak. Elnézzünk arra. Találnak belé. Aha. Ott is van egy. Szpara. Talán. Nem be belelépni. Hova lépve? Hát nem tudom. Ez fora nagyon. Csak volt így betűppelt, hogyha nagyon mély, akkor bele is fúrják a tisztába. Itt van valami tégle. De itt látok már itt lábnyolgat. Szóval egy tisztán menni.